Na tudod, akkor elegem lett. Nem erre számítottam, amikor a PTK-s jegyzeteimet szorongatva megláttam a pár évvel fölöttem végző srácot. Hát tudod, a fullos verdájában, a patent kis öltönyében. Hát ja, neki összejött, egy multicégjogász lett. Gondoltam, hogy majd egyszer nekem is összejön. És összejött. Úgy tűnt, minden úgy megy, ahogy mennie kell. Cum laude jogi diploma, egy pár állásinterjú, és már is egy multicégnek a jogtanácsosi székében találtam magam. Megláttam, hogy működik, vagyis hát nem működik a nagyvállalati jogi osztály. Egybecsúszó határidők, állandó harc a front office-szal, éjszakákba nyúló archiválások, állandó low budget. Ráadásul, mikor organizációs javaslatot akartam nekik tenni, a válasz ez volt. Fiam, ez a jogi osztály. A rendszerbeszervezés működik. A pénzügyön, a marketingen, a beszerzésen, de a jogon nem. Ezt egy örök életre jegyezd meg. De hát amúgy nem tudom, minek tépem a számot, hiszen te is tudod. Hát hogy úgy, ahogy mondtad. A ti jogi osztályotokon pont ugyanezek a parák. Hát kérdezem én. Ezért tanultunk mi ennyit? Ennyit tud egy nagy vállalat jogi modellje? Minden társosztályon megvan a kialakított rendszer, pont a jogon nem működne? Hát már éppen azon gondolkoztam, hogy mit tudom én, elmegyek targoncázni, vagy nálatok összesöpörni. De csak azért, mert nagyon bírlak. Mikor azt mondtam magamnak, hogy nem, tesó. Azért ilyen könnyen nem adom fel. Egy próbát még megér ez a szakma, ha már olyan rohadt nehéz volt az a római jogi szigorlat, emlékszel? Hát megpróbáltam. Kerestem egy fajn kis álláshirdetést, elmentem rá, az állásinterjú csak ennyi volt, mert hát ugye alapvető tapasztalatom azért megvan, hát ismersz. Az extra csak az volt, hogy ismerem az ILEX rendszerét. Windows, Excel, ILEX tudás? Én meg persze egyből mondtam, hogy... Igen. És hát azt hinnéd, hogy ezután minden egy csapásra rendbe jött, mi? Hát ja, először úgy tűnt. Tudod, bementem az IBM-hez, megkaptam a kis iPad-emet, mert hát ugye, mint ILEX felhasználó ez nekem jár, kaptam még almás okostelefont a call centeres hívásokhoz, meg egy részletes SLA-t, hogy tudjam mi merre hány méter. De látod, abban bele sem olvastam. Na de az igazi kálváriám csak ekkor kezdődött. Mivel hogy felvettek, ezért elmentem iszogatni. Reggel már persze egyből csörgött a call centeres telóm, hogy a cégvezető tárgyaláson ül, és én vagyok a beosztott call centeres jogász erre az időpontra, szóval azonnal szükség van az információra a késedelmi kamat új PTK szerinti mértékére vonatkozóan. Hát gondolhatod. Kész voltam, mint a matekházi. Aztán bekapcsoltam az iPad-emet, és egyből 15 e-mail fogadott, de ilyen üzenetekkel, hogy vár a rendszer szeretettel, hogy együtt megoldjuk a különböző társosztályoktól beérkezett és a vezetőm által rám delegált ügyeket. Rám delegált, jó pofa, mi? Egyből így összeszedtem magamat, mondom, irány a cég. Bementem, a társosztályon senki, de úgy, ahogy mondom. Az iPad-em össze-vissza csipogott, a rendszerben még belépni se tudtam. Na hát, ott éreztem azt, hogy ez a kis kamu az ILEX-es tudásomról kicsit necces. Majd így eszembe jutott, hogy haver, neked van ilyen SLA-d vagy mit? Felpattintottam, és egyből minden olyan világos lett, mint a napember, érted? Mint a nap. Ez a cég végre felismerte azt, amit eddig mindig is mondtam. A jogi folyamatok rendszerbeszervezésének a fontosságát, és meg is találta hozzá a megfelelő eszközt az ILEX-ben. Na apám! Innentől nagyon menő nagyvállalati jogászként dolgozni. Az ILEX mobil rendszerével. A dolgaimat ott intézem, ahol akarom, nem vagyok irodához kötve. A rendszer folyamatosan nyomatja az infókat a határidőkről. Hát végre nem nekem kell határidőnaplót vezetgetnem. Az ügyeket egybe látom, nincs hiányos információ, nem kell éjszakánként archiválgatni, érted? Végre tisztázottak és pontosan követhetőek a felelősségi körök. Az idejét múlt iratmintákból való problémák megszűntek, sőt, az ügyeket igénylő kollégák elégedettek. Tudnak kalkulálni a határidőkkel, és egybe látnak minden hozzájuk kapcsolódó ügyet. Jó napot kívánok! Ön az ILEX call centerét, itt a műben segíthetek. A vezető meg tud tervezni a munkaidőmmel. A cégvezetés úgy szintén tud kalkulálni a jogi költségekkel. Végre egy olyan helyen dolgozom, ahol a jogi osztály munkája is struktúrált, tervezhető és elemezhető, valamint hatékony.
Na öregem, nálatok mikor lesz ilyen? iLex, a modern vállalatok új generációs eszköze a jogi munka költséghatékonnyá és eredményessé tételére.